Bemutatkozik a Regatta 8 személyes outdoor camping sátor. Alagút kivitelezésű, 3000 mm viszkozitásnak felel meg a sátor. Tűzálló anyagból készült, illetve ragasztott varratok találhatóak a sátor belsejében. Egyberagasztott alljal rendelkezik. Külső méretei 650x350, világos kék színben. 3 darab bejárattal rendelkezik a sátor. 3-4 darab ablakkal, PVC ablakkal. 10 darab feszítő lehetőség oldalról. 5 darab sátortartó rúd feszíti ki. Itt található az egyik ajtó. Itt található még egy ajtó. Ezek nem rendelkeznek szúnyoghálóval. Illetve itt található egy szúnyoghálóval ellátott bejárati ajtó. Íme. A sátor belmagasságát tekintve 200 cm. Ha sikerülne a fényképezőgépemet jól elhelyeznem, tehát látható, hogy viszonylag jó a belmagasság, kényelmes. 4 személyes hálófülke található az egyik oldalon, szúnyoghálóval ellátva. Itt láthatóak a PVC-vel ellátott bevilágító ablakok. 1, 2, 3, mely a világosságot. Nem! Hálófülkék. Itt láthatók 2x2 személyes osztott hálófülke. Nagyszerű belmagassággal, szintén külön szeparálható. Ugye a ragasztott sátorraj az oldalfalhoz, nagyon praktikus, nem ázós, illetve itt található egy 4 személyes hálófülke, szúnyoghálóval ellátva is. Ez is egy nagyon kényelmes, elején felállható. Tehát látszik, hogy még itt is állhat az ember, illetve a hátoldala is egy szúnyoghálós megoldással van ellátva, illetve még itt is ki lehet a sátorból támadni, hogyha úgy van. Angol termék, különböző szellőzőnyílásokkal, tárolózsebekkel, PVC jellegű ajzattal, úgyhogy nagyon praktikus. Hálófülke, különböző dolgok tárolása, mondjuk ruházat, pak, ez az amaz, illetve az élelmiszer, és itt ez körülbelül egy olyan 2,5x3,5 méteres előtér, ahol lehet az asztal, a székek, stb. Igazi nagycsaládos sátor, eléggé masszív, tehát a viharnak jól ellenáll, vízpróbán átesett, nem ázik be, úgyhogy bízzunk benne, hogy nagyon jó hasznát fogjuk venni.
sátortartó rudak műanyag kis fülekkel vannak biztosítva a sátorhoz. Tehát ebben a formában történik a felhelyezése. Úgyhogy nagyon komolynak tűnik. 650 x 3,5 méteres, 200 centis belmagassággal, nagy család részére, illetve nekünk kettőnknek kiválóan alkalmas. A sátor hátulján található egy szellőzőnyílás, ami ezzel a kis pecekkel megszüntethető, illetve lerögzíthető. A tépőzár segítségével kétkezes volna mutatvány, így van valahogy, még a másik nyitott állapotban. Ha esetleg a kedves tévénéző megkívánja, megbeszélhetjük az árat. Látványos feszítőkötelekkel bír a sátor, éjszaka is jól látható. Alagút, azt mondtam. Szállítási súlya 25 kg. Te mit akarsz? Te mit akarsz itt? Hogy mi? Hogy mi? Úgyhogy Regatta Premium 8 man tunnel.